Let's wake them up then, shall we? Üdvözletünk! Érkezik néhány héten belül a legújabb orgyilkos kaland, ami az 1800-as évekbe repíti a játékost, pontosabban az ipari forradalom korába és London szívébe. A Ubisoft látva a Guy Ritchie filmek sikerét és csodás atmoszféráját megálmodott egy virtuális kalandot, melyben asszaszinosdit játszhatunk egy testvérpárral. A kardforgatás és a hajókázás ezúttal elmarad, viszont lesznek helyettük kemény ökölharcok és járműves akrobata mutatványok, így nincs okunk aggodalomra, a Syndicate az előző Unity-nál csak is jobb lehet. Megértjük, hogy át kellett költözni az újabb konzolokra, és ezt nehéz volt határidőre zökkenőmentesen megtenni, így a Syndicate kapcsán kifejezetten bizakodóak vagyunk. Lássuk is, mit nyújt majd a rajongóknak. A már említett testvérpár főhősök biztosítani fognak egyfajta változatosabb játékmenetet, hiszen Jacob a parasztlengők megszállottja, ha valaki beszól neki, azonnal vérbe mártja bütykösöklét, nem véletlen, hogy az illegális boxmeccseken is felfeltűnik alkalomattán. A brutális közelharcban Jacob rejtett pengéket, késeket is szeret alkalmazni, ami a multikill rendszerrel párosulva jó kis vérfürdőket fog eredményezni. Ezzel szemben ellentétes nemű testvére tipikus assassin, csöndesen halálos, dobókésekkel távolról is ontja a halált, de lopakodási adottságai révén könnyű szerrel rejtőzik el még a nyílt terepeken is. A két ellentétes habitusú karakterrel öröm lesz rendet vágni London utcáin, amihez rendelkezésünkre áll majd egy kötélvető, amivel gyorsan felkapaszkodhatunk minden épületre. Két pont között kifeszítve át tudunk majd siklani az utcák felett, ezt pedig az üldözések során is előnyünkre fordíthatjuk. Erre szükség is lesz, mert simán előfordulhat, hogy egy robogó lovaskocsira vagy vonatra kell feljutnunk, melyeken korábban még sosem tapasztalt élmények társaságában lesz lehetőségünk harcolni. Azt is leszögezhetjük, hogy a történet remélhetőleg nagyon meghatározó lesz, hiszen ezúttal mindenféle többjátékos lehetőséget kihagytak a játékból. Nem balhészhatunk haverokkal együtt kooperatív módban, és a kompetitív, sunyogós vérengzéseket is elfelejthetjük. Reméljük, ezek hiányából megbirkózik az egyjátékos mód, mert azt gondolom, ráfért a többjátékos szekcióra egy kis pihenés, hogy egy-két éven belül újult erővel térhessen vissza. Addig viszont bizakodunk az átalakított harcrendszer életképességében és a lendületes, látványos játékmenet tökéletességében. A játékmenet egyébként megörökölt elődjétől pár érdekesebb megoldást, ahogy a Unity-nek meghatározó része volt a szabadság a küldetések elvégzésénél, úgy itt is lesz lehetőségünk többféleképpen megoldani egy-egy szituációt, és a látványos, baromi adrenalin pumpáló időutazásoknak is szorítottak helyet. Na kérem, engem sikerült felcsigázni a Ubinak a Syndicate-tel, imádtam a Sherlock Holmes filmek akciódús, izgalmas és látványos légkörét, így kíváncsi vagyok, hogy mennyire sikerült videójátékos formába átültetni. A franciákban kisebb botlásoktól eltekintve úgy gondolom meg lehet bízni, a bizalmat pedig most is megszavazom nekik. A nagykonzolos kiadásukat október 23-ára időzítették, míg a PC-sek megint rághatják a küszöböt majdnem egy hónapig. A magyar felirattal érkező Syndicate-et a gyűjtők természetesen szobros, kütyüs, extrás, vacskosabb árcédulás kiadásban is beszerezhetik majd, a megjelenést követő gazdag, letölthető tartalom kínálat pedig már biztos a Season Pass-nek köszönhetően. A rajongóknak egyébként még egy Assassin's Creed Consult is létrehoztak. A közösségi csoporthoz csatlakozva kiváltságos dolgokban lehet részük az érdeklődőknek, extra információkhoz juthatnak. Jacob és Evie kalandjai hamarosan megérkeznek, mi már alig várjuk, hogy kitakarítassuk velük Londont és környékét. További részletek, érdekességek érdekében látogassatok el a videó leírásában feltüntetett linkre, és ezzel a kattintással is segítsétek elő a munkánkat. Köszönjük a figyelmeteket, sziasztok!